Bosch egyik legfontosabb újítása volt a számos újításai között, hogy a háromosztatú oltár, a triptihon formátumát világi ábrázolásokkal töltötte meg, sőt a főbűnöket, a halálos bűnöket jelenítette meg. Ez a szárny, amit itt láthatunk, a Bolondok hajója, a Bándor triptihon bal szárnyát képezte, a címét pedig Sebastian Brandt szatirikus művéből, a Bolondok hajójából kapta. Brandt rímekbe szedte kora társadalmának gyengeségeit, és Bosch ezen a szárnyon nem más jelenített meg, mint az anyagba ragadott ember világát, a testi vágyakat és a falánkságot, az iszákosságot. Hogyha megnézzük a festményt, akkor ez a hajó az olvasási iránnyal ellentétes irányban halad, kapitány nélkül, árbocát egy furcsa fa képezi, melynek tetején a bagoly ül, Bosch tipikus madara, amely számos művén megtalálható. Ott a bagoly, a jellegzetes boschi madár, amelyik azt szoktam mondani, hogy a bagyok festője is. Sok mindent mondanak Boschról, de ez tény, hogy festményeinek felében ott a bagoly, rajzainak az egyharmadában, tehát egy olyan különleges, emblematikus állat ő, amely tényleg Boschnak mint egy kézjegye, és ez a madárnak a jelentése korán sem olyan egyértelmű, mint ahogy ma gondolnánk. Ma az antikvitás hagyományaihoz visszatérve Pallas Atheni madara, a tudás, a bölcsesség, a világosságé. Bosch korában és abban a földrajzi régióban sokkal inkább a sötétség erőjéhez kapcsolódó baljós szerzet volt. Tehát az, hogy például ennek a fának a tetején ott üldögél egy bagoly, az is arra utal, hogy hát baljós és rossz irányba megy ez a hajó. Érdekes elgondolkodnunk azon, hogy mit jelent a piros bogyós gyümölcs, a cseresznye különösen, az apáca és a szerzetes között, illetve számos példát látunk az iszákosság különböző árnyalataira. Egy bolond és poharaz, de hátat fordítva ennek a társaságnak. A középkori ábrázolásokon a bolond mindig a morális tartalom. Például az egyházi személyek jelenléte, apácák szerzetes jelenléte a képen is korán sem egy felemelő helyzetben, tehát egy részeg tivornya közepette, és ez a különleges ellenmondás. Ezen a képen is nagyon jól érződik, hogy Bosch egyébként maga is tagja volt egy nagyon fontos katolikus testvérületnek Hertogenboschban, tehát egyszerre ott volt benne a középkornak a hite, és közben ott volt ennek mind a megkérdőjelezése is, és hát ott volt benne a festői zsenie. Bosch nagysága abban is rejlik, hogy úgy tudta ábrázolni az embert őszintén és némi humorral, hogy egy őszinte tükröt tartott a társadalma elé, és ebben a tükörben mi is saját magunkra ismerhetünk.